Hello barátok, Ryan Reynolds van veled, és ma van egy kissé szokatlan videó. Valószínűleg megszokta, hogy a Deadpool szerepében lát engem, de ma szeretném elmondani, hogyan töltsön időt szórakozással és érdeklődéssel. Nemrég bukkantam rá egy projektbe, ami igazán lenyűgözött, ez a Lex Casino. Hogy ti is örömmel kezdjetek bele, segítek nektek az 50 ingyenes pörgetést tartalmazó promókódommal. Csak be kell írnotok a regisztrációs ablakban, a linket megtaláljátok a hozzászólásokban vagy a videó leírásában, akik pedig végignézik a videót, további bónuszokban részesülnek. Kezdjük! Az első dolog, ami szembeötlik, az oldal kényelmes és stílusos kialakítása, semmi fölösleges, minden gyorsan és gördülékenyen működik. Ez különösen fontos azoknak a kezdőknek, akik csak most kezdik megismerni az online kaszinókat. Kezdjük a regisztrációval. Minden rendkívül egyszerű, kattints a jobb felső sarokban található Sign Up gombra. Választhatsz, hogy Google, Telegram vagy e-mail segítségével regisztrálsz. Ne felejtsd el kiválasztani a bónuszt sem. Választhatsz sport vagy kaszinó bónusz között, a kaszinó bónuszt ajánlom. Most írjuk be az aktivációs kódot az 50 ingyenes pörgetéshez. A Sign Up gomb alatt található Do you have an activation code szövegre kattints. Írd be a promókódot, ezután kattints a Sign Up gombra. A regisztráció után meg kell erősítened a fiókodat. Add meg a születési dátumodat, nevedet, vezetéknevedet, nemedet, majd kattints a Next gombra. Add meg az irányítószámodat, városodat, lakcímedet és telefonszámodat. Ismét kattints a Next gombra. Az új ablakban kattints a Get Link gombra, majd a Finish-re. A főoldalon kattints a jobb felső sarokban található profilikonra, és ebben az ablakban erősítsd meg a telefonszámodat. Nyomd meg a Send Code gombot. SMS-ben kapsz egy megerősítő kódot, amit be kell írnod a megadott mezőbe. A telefonszámot így megerősítetted. Ezután nyisd meg az e-mail fiókodat, keresd meg a Lex Casino-tól érkezett levelet. Ha nem találod, ellenőrizd a spam mappát. Kattints a levélben található Verify gombra, és aktiváltad a fiókodat. Most változtassa meg a becenevet, írja be a sajátját, majd kattintson a jobb oldalon található Alkalmaz gombra, igazolnia kell személyazonosságát is. Kattintson a menü jobb oldalán található ellenőrző sorra. Itt kell feltöltenie a dokumentum fényképeit, olvassa el az egyes képfeltöltési mezők képkövetelményeit. A fiók védelmének növelése érdekében menj a biztonságfűre. Itt megváltoztathatod a jelszavadat, és beállíthatod a 2 lépcsős hitelesítést. Csak annyit kell tenned, hogy telepíted a Google Authenticator alkalmazást a mobilodra. Az alkalmazásban olvasd be a képernyőn megjelenő QR kódot, vagy add meg manuálisan a titkos kulcsot. A Lex Casino weboldalán rengeteg játék érhető el. A legnépszerűbbektől a legújabbakig minden megtalálható. Van egy külön szekció a nyerőgépeknek, ahol a legnépszerűbb és legfrissebb újdonságok közül válogathatsz. Az élő kaszinó részlegen rulett, blackjack, póker és játékshow-k várnak rád. A sportszekcióban pedig népszerű sporteseményekre tehetsz fogadásokat. És most a legérdekesebb a bónuszok. Itt üdvözlő csomagot találsz, az első befizetésre 100%-os bónusz jár, a második befizetésre akár 400 ingyenes pörgetés is elérhető a befizetés összegétől függően, a harmadik befizetés pedig 75%-os bónuszt biztosít, minden héten 50%-os bónuszt és akár 135 ingyenes pörgetést is kaphatsz, heti cashback akár 10%-ig. Az oldalon VIP státusz rendszer is van, minél többet játszol, annál több előnyt kapsz. Sőt, a születésnapodon az állapotodhoz igazított ajándékban részesülsz. A korábban említett promókóddal további 50 ingyenes pörgetést kapsz az egyik legnépszerűbb nyerőgépen, a Book of Kemet N. Az első befizetéshez kattints a jobb felső sarokban található zöld Deposit gombra. Számos befizetési mód elérhető, a legnépszerűbbek a bankkártyás és kriptós befizetések. Én a bankkártyát választom. Írd be a kártyaszámodat, kattints a Tovább gombra, és add meg a kártyaadatokat a dátum és CVC mezőkben, valamint a nevedet. Válaszd ki a befizetés összegét, kattints a Pay gombra, és töltsd fel az egyenlegedet. Mi a helyzet a pénzeszközök visszavonásával? Itt is minden egyszerű. Kattintson a webhely tetején található egyenleg számokra, kattintson a Withdraw fűre, válasszon egy módszert, írja be az összeget, és a pénz a számláján van. Az 50 ingyenes pörgetésed használatához kattints az egyenlegedre. Az ablak alján keresd meg a bónuszodat és az ingyenes pörgetések számát.
Kattints az Activate gombra, majd válaszd a Play lehetőséget. Várd meg, amíg a nyerőgép betöltődik. Az 50 ingyenes pörgetés üzenete megjelenik a képernyő közepén. Kattints az egérrel a folytatáshoz, és élvezd a bónuszt. Végül szeretném megemlíteni az ügyfélszolgálatot, valóban kiválóan dolgoznak, bármilyen kérdés perceken belül megoldódik. Összességében a Lex Casino kellemes meglepetés volt számomra. Ha egy megbízható és szórakoztató kaszinót keresel, akkor mindenképp próbáld ki. Ne feledjétek a promókódomat az 50 ingyenes pörgetéshez, ez egy remek lehetőség, hogy próbára tegyétek a szerencséteket. Ryan Reynolds veled volt, feliratkozás a csatornára, tetszik és értesíti az új videókat. Hamarosan találkozunk, barátok, viszontlátásra!